Minden nagy nyelvi modell a kontextusból építkezik. Ezt talán úgy lehet leginkább elképzelni, hogy minthogyha figyelő tornyokban ülnénk, és alattunk elterül a kontextus. És minden figyelő toronyból más aspektusát látjuk a kontextusnak. És minél gazdagabb, minél bővebb a kontextus, annál több részletét tudjuk megfogni. Ez a mesterséges intelligencia és a nagy nyelvi modelleknek a megjelenése az valószínűleg átrendezi azokat a koncepciókat, amiket még eddig gondoltunk arról, hogy mi az, hogy öntudat, mi az, hogy intelligencia. Hogyha megvannak azok az új koncepciók ezekről a kérdésekről, amik ugye illeszkednek ezekhez, hogy mire képes egy ilyen végül is egy ember által létrehozott algoritmus, akkor valószínűleg egyszerűbb lesz ezekre a kérdésekre válaszolni. Az autonómia az a környezet komplexitására adott válasz. A környezet és a feladat komplexitására adott válasz. Elindulunk például a sötét gyárak irányából, például egy olyan komplexebb környezetben, ahol már emberi szereplők is vannak, és azért vannak ilyen gyárak is, ahol humán-robot kollaboráció megvalósul, az már egy érdekesebb dolog a humanoid tekintetben is. Felmerül a kérdés, hogy csináljunk-e autonóm autót. Mert hát ugye, ha van egy humanoid robotunk, akkor őt megkérhetjük, hogy hát üljön be egy hagyományos autóba, és akkor ő azt el fogja tudni vezetni, hogyha tényleg ugyanúgy tud viselkedni, mint egy ember. Sok szeretettel köszöntöm a KUKA Múlt Jelen Robot podcastjának hallgatóit. Ez az idei év utolsó adása, aminek az alaphangot a közeledő évvége fogja megadni. Egyébként az első évad utolsó adása is, bízunk benne, hogy az eddigi epizódok is rengeteg hasznos információval szolgáltak, most pedig egy kicsit a robotika és az AI jövőjével fogunk foglalkozni. A vendégeim pedig Komlósi István, illetve Kiss Bálint. Köszöntelek titeket a stúdióban. Üdvözlök mindenkit! Én Komlós István vagyok, és idén 10 éve, hogy csatlakoztam a céghez, és mint vezetőfejlesztő dolgozok az R&D részlegen, és jó rész mobilis robotok témakörben tevékenykedem. Én is üdvözlök mindenkit, tehát Kiss Bálint vagyok, a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetemnek a irányítás, technika és informatika tanszékéről érkeztem, és az egyik területünk a robotika. Ebből is látszik, hogy ez egy elég komplex adás lesz, mert nem csak az ipari oldalról fogunk beszélgetni, hanem az oktatás oldaláról is. És mielőtt belevágnánk, egy picit most a telefonomat fogom nyomkodni, mert az adásra készülve arra gondoltam, hogy az AI-jal kapcsolatos dolgokról szerintem most már van értelme megkérdezni a mesterséges intelligenciát, vagy legalábbis a nagy nyelvi modelleket, és én mostanában bevallom őszintén, hogy a Perplexity klienst használom a leggyakrabban. Ennek ilyen egyszerű, praktikus okai vannak, de én nagyon megszerettem, úgyhogy most kivételesen nem a ChatGPT-hez nyúltam, és azt kérdeztem tőle, hogy mit gondol, mennyire lesz fejlett egy év múlva. Azon túlmenően, hogy egy hihetetlenül hosszú, eszélyszerű választ kaptam, azért ilyen fő pontokban összeszedte azt is, hogy ő mire számít. Egyrészt jobb kontextuskezelésre, másrészt egy tágabb tudásbázisra és jobb naprakészségre. Ezen felül magasabb szintű kritikus gondolkodásra, erről majd külön szeretnék veletek beszélni, mert szerintem ez egy nagyon-nagyon fontos sarokpontja az AI-nak és az LLM-eknek, valamint kreatívabb vizuális és szöveges tartalomgenerálásra. Hát szerintem mindegyik olyan, amit így külön-külön is érdemes lenne egy picit boncolgatni, úgyhogy ha van kedvetek, akkor arra invitálnálak titeket, hogy egy picit beszéljünk ezekről, és hogyha már kiemeltem a kritikus gondolkodást, akkor indulhatunk innen. Ti mit gondoltok erről? Eljuthatnak a mesterséges intelligenciának bármelyik fajtája odáig, hogy úgy alkalmazza a kritikus gondolkodást, mint ahogy mondjuk az ember? Ez abban a szempontból egy nagyon érdekes kérdés, hogy például az ilyen nagy nyelvi modelleket, mint ChatGPT, Perplexity, jó részt az interneten elérhető adathalmazzal tanították. És van egy úgynevezett dolog, hogy sim to real gap, tehát ez a szimuláció és a realitás közti szakadék. És ez nagy kérdés, hogy például ilyen nagy nyelvi modelleket a fizikai valóságban használhatunk-e. És
elindult egy másik, illetve létezik egy másik ága ezeknek az alkalmazásoknak, ezt úgy hívjuk, hogy Physical AI, ami tulajdonképpen arra van tanítva, hogy a fizikai, a valós fizikai valóságot tudja értelmezni kontextusában is. Ez pedig az kell, hogy nem csak az internetről jövő adatokkal tanítsunk, hanem tényleg on-site, helyben gyűjtött adatokkal, ami nagyon-nagyon sok kérdést felvet. Igen, ez azért eléggé így biztonsági szempontból is egy kicsit kritikusnak hangzik. Leginkább biztonsági szempontból, ráadásul a gyártóvállalatok általában védik az adatot. Nem szívesen publikálják az adatokat, pláne az olyan adatok, amiket direkt know-howhoz köthetők, precíz gyártástechnológiai adatok. Úgyhogy ez egy érdekes kérdés lesz, hogyha jobban belemegyünk ebbe a Physical AI témakörbe, akkor ezt hogyan oldjuk meg? Mert ugye mi például használhatjuk a saját adatainkat, azokat, amiket a saját robotlaborjainkban, illetve a saját teszteink során előállítunk, de hát ez volumenében messze kisebb, mint azok, amiket a gyártósorokon látunk, meg amik a gyártósorokból megszerezhetőek. Úgy gondolom, hogy ennek azért köze van az oktatáshoz is, mert hogy ez talán oda is hozhatna egy új szemléletet. Bálint, te ezt hogy látod, hogy egyébként az AI milyen szerephez jut az oktatásban? Most ezt kiterjeszthetjük, mert szerintem azért ott elég sok mindenben megjelenik, illetve hogy látod-e annak a lehetőségét, hogy az oktatást annak megfelelően alakítsák majd át a jövőben, hogy az AI-hoz igazítsák? Igen, természetesen, tehát ezzel már mi is foglalkozunk egyébként az egyetemen. Ennek több szintje van. Én most már megtanultam nagyon óvatosan fogalmazni, akkor, amikor az AI jövőjéről van szó. Nagyon nagy áttörések következtek be ugye itt az elmúlt időszakban, úgyhogy azt mondani, hogy hát nem fog ilyen jellegű fejlődésbe következni nagy nyelvi modelleknél, amik kritikusabbá, megbízhatóbbá teszi ezeket a modelleket, az biztos, hogy egy rossz állítás lenni. A kérdés inkább az, hogy milyen gyorsan és mekkora növekedés következik be ebben, és hát így ugye fel lehet hozni azt is, amit az István mondott, ez a fizikai AI, vagy analitikus AI, amikor valódi jelekből dolgozik ez a nyelvi modell, vagy valamilyen másfajta modell, ami válaszokat ad. Most visszatérve az oktatásba, ugye ott a nagy nyelvi modelleket, azokat oktatók és hallgatók is most már használják. Az első reakció az nyilván valami olyasmi kell, hogy legyen, hogy megpróbáljuk a hallgatóinkat és hát az oktatóinkat is valamilyen tanácshalmazzal ellátni, hogy mit tűnik egészségesnek egy ilyen egyetemi közegben, mi az, ami hát nem tűnik jó gyakorlatnak egy ilyen közegben, és akkor utána pedig természetesen ott vannak azok a hosszabb távú kérdések, hogy akkor a tanulásmódszertan, a hallgatók tanulási stratégiája az hogyan fog változni. Ennek köszönhetően, ennek az elején vagyunk egyébként. A hallgatók azok biztos, hogy használnak AI-t akkor, amikor a beadandókat megfogalmazzák, vagy ahhoz, hogy javítsák annak a minőségét, vagy adott esetben, hogy a tartalmát is generálják. Itt azért persze van néhány olyan kérdés, amire érdemes majd válaszolni. Az egyik például az, hogy akkor a hallgatóban milyen valódi tudás, milyen valódi kompetencia keletkezik akkor, hogyha ezt az AI-t használja. Én nem venném a bátorságot arra, hogy itt most ezzel kapcsolatban ilyen végletes vagy végső állításokat megpróbáljak megfogalmazni, de ezekhez alkalmazkodni kell. De hát az oktatás az folyamatos alkalmazkodás ahhoz, amit egyrészt meg kell tanítani, meg amilyen közegre itt a hallgatókat fel kell készíteni. Egyébként pont ez ütötte meg a fejemet, hogy azt mondtad, hogy a hallgatók sokszor használhatják arra az AI-t, hogy javítsa mondjuk a beadandóik minőségét. Én pont ezen gondolkoztam, hogy rákérdezzek, hogy egyébként biztosan javítja? Valószínűleg a fogalmazás minőségét, a tömörséget, tehát amire azt szoktuk mondani, hogy ez olvashatóbbá teszi, gördülékenyebbé teszi a szöveget. Én azt hiszem, hogy azt elég jól tudják ezek a asszisztív eszközök, mi így nevezzük ezeket, javítani. Ez könnyebbség egyébként az oktatónak is, akinek ellenőriznie kell ezeket a szövegeket, tömörebb, jobban érthető, esetleg jobban struktúrált szövegeket kap. Más kérdés persze az, hogy nem kellene elvárni a hallgatótól, hogy ezt önállóan is meg tudja tenni valamilyen szintig. De én azt hiszem, hogy az oktatók is használják egyébként például az AI-t. Használhatják arra is, hogy adott egy
úgynevezett reg AI-jal generált nyelvi modell. Ezzel most egyébként kísérletezünk is az egyetemen, van egy ilyen projektünk. Ez azt jelenti, hogy a tananyag alapján módosítunk, egyszerűen fogalmazva, egy nagy nyelvi modellt, amely utána erre a tananyagra rátanul. Hát itt fóliákat, jegyzeteket, sőt, akár hanganyagot is, sőt, videóanyagot is el lehet képzelni, hogyha vannak ilyen felvételeink, és az így keletkezett módosított nyelvi modellbe belekérdezhet a hallgató, de belekérdezhet az oktató is, például kérheti azt, hogy hát akkor szeretnék kérni ebből a tématerületben mondjuk 10 vizsgakérdést, úgyhogy mindegyikre 4 lehetséges válaszopció legyen, és ebből mondjuk 2 legyen igaz, és be lehet állítani úgyis ezt a nyelvi modellt, hogyha egy hallgató tesz fel kérdést, akkor a végére javasoljon a válasz után az algoritmus még 2 további témát, vagy vessen fel 3 érdekességet, és így tovább, és ezzel valahogy motiválni, befolyásolni a hallgatóknak azt az útját, ahogy bevándorolják, bebarangolják ugye ezt a tananyagot. Tehát aztán persze a projektnek egyébként az is az egyik célja, hogy utána akár AI-jal meg lehessen vizsgálni azokat a kérdéseket, amit a hallgatók, meg az oktatók tettek fel, meg a válaszokat, meg ezt hogyan értékeljék, és hát akkor ugye itt már sugárutak nyílnak abba az irányba, hogy hogyan lehet ezt továbbvinni. Ez egy nagyon komoly oktatási reformnak hangzik egyébként, és az adás előtt beszéltünk is Istvánnal pár szót arról, hogy hát most már jó 10 éve végeztünk az egyetemen, és hogy akkor azért még így teljesen más volt ez az egész. Tehát számomra ez ilyen teljesen elképzelhetetlen, hogy AI-t használjak mondjuk egy beadandómhoz, mert ugye soha nem volt erre példa, amíg egyetemen tanultam. De most, ahogy így leírod, ez annyira ilyen természetesnek és organikusnak tűnik, hogy tulajdonképpen, mint hogyha megtaláltátok volna azt a formát, ahogy ezt jól át lehet ültetni, és kevésbé érzem károsnak, mint amennyire nagyon sokan beállítják. Igen, tehát a valódi kérdés azt hiszem kevésbé az, hogy ez a dolog káros vagy sem, mert kénytelenek vagyunk használni, és kíváncsiak vagyunk a visszacsatolásra, hiszen a mi mérnökeink azok majd olyan cégekhez mennek, mint a KUKA, a István munkatársai lesznek, és reméljük. Végső soron abban a környezetben kell majd helytállniuk, meg hát persze reméljük, hogy páran ott maradnak az egyetemen kutatóknak, és a AI-jal kapcsolatos hasonló kérdéseket próbálják megválaszolni, de ebben a környezetben kell majd helytállni azokkal a módszerekkel, hogy most használják az AI-t, és nehéz feladat egyébként kitalálni most, hogy akkor ezek a mérnökök, ezek 5 vagy 10 év múlva sikeresek lesznek-e, ők maguk meg lesznek elégedve azzal a tudással, és természetesen a cég meg lesz elégedve azzal a tudással, amit így megszereztek, meg egyáltalán ez mennyire lesz versenyképes egy szélesebb kontextusban, mondjuk egy nemzetközi környezetben, ahol hát ugye versenyhelyzet van. István, te hogy látod egyébként, hogy a munkában hogyan tudod ezt használni, és azért a te munkaterületed az eleve egy ilyen nagyon gyorsan változó, nagyon dinamikus ágazat, tehát hogy azért a KUKÁ-nál nem olyan dolgokkal foglalkoztok, ami 5-10 évvel történt, hanem inkább azzal, hogy mi fog történni 5-10 év múlva. Hogy látod, hogy ezeket a dolgokat mennyire tudod beépíteni a mindennapjaidba? Beépíted egyáltalán? Szóval jól értem akkor hogy a munkámat hogyan segíti. Igen, valami ilyesmire szerettem volna rákérdezni, meg egy kicsit talán arra is, hogy nálatok ez mondjuk így vállalati szinten hogyan jelenik meg, milyen fejlesztési irányokon gondolkodtok ezzel kapcsolatban, és hogy a KUKÁ-nak mit jelent az AI. Ezzel a témával egy kicsit óvatosan kell bánnunk, mert ugye ezek a nagy nyelvi modellek, mint a ChatGPT, de a Perplexity és a DeepSeek is, tehát abból az inputból, amit mi adunk, tehát ő ezt beépíti a tudásbázisába. Úgyhogy nekünk csak is kizárólag olyan ilyen nyelvi modelleket szabad használni, ahol garanciát kapunk arra, hogy a saját know-how-nkat ez nem fog beépülni. Tehát ez egy ilyen biztonsági dolog. Igen, ezt itt le kell szögezni, ez egy nagyon fontos dolog, hogy ilyen speciális know-how az nem épülhet be, mert ez a versenyképességünket rontaná. Természetes. Viszont, hogy milyen egyéb ilyen fejlesztéseink vannak, ami a mindennapjainkat segíti, ez igen versatilis.
Például, amit kiemelnék, az egy olyan megoldás, ami aztán majd nem csak, tehát ami a vevőinket is segíti. Tehát van például egy ilyen, a mi programozási nyelvünk, a robotok programozási nyelv az úgynevezett KRL programozási nyelv, és például lesz egy olyan megoldásunk, és ez már majd vevők számára is elérhető lehet, hogy beír egy promptot, például hogy azt szeretném, hogyha a robot ezt az objektumot eltenné A-ból B-be. És akkor ez a nyelvi modell, ez majd le fogja generálni azt a robotprogramot, ami ezt megvalósítja. Ez pedig egy nagyon hasznos egy ilyen felhasználási lehetőség. Egy pillanatra megállítanálak itt, mert mondtál egy nagyon fontos kapcsolódó fogalmat, a promptolást, amit bontsunk ki egy kicsit, hogy mindenki értse, aki hallgatja ezt az adást, hogyha esetleg valaki nem feltétlenül ebben dolgozik minden nap. Ez nyilván az AI-jal kapcsolatban azért napi szinten felmerül, de ha valaki esetleg nem foglalkozik vele, mit értünk ez alatt pontosan? Hát maga a prompt, az a szövegmező, ahová beírjuk azt, amit szeretnénk, és aztán megnyomjuk az Entert. Akkor ez tulajdonképpen egy utasítás. Itt az a lényeg, hogy minden nagynyelvi modell a kontextusból építkezik. Ezt úgy kell elképzelni, például a nagynyelvi modellek úgy működnek, ez az úgynevezett figyelemmodell, vagy attention modell, ez volt az, ami 2017-ben beindította ezt az egész forradalmat, mondhatni. Ezt talán úgy lehet leginkább elképzelni, hogy minthogyha figyelő tornyokban ülnénk, és alattunk elterül a kontextus. És minden figyelő toronyból más aspektusát látjuk a kontextusnak. És minél gazdagabb, minél bővebb a kontextus, annál több részletét tudjuk megfogni. És aztán, amikor megszületik a válasz, tulajdonképpen ez egy agregáció, hogy bizonyos ezekből a figyelő tornyokból összerakunk egy olyan választ, ami azt a bizonyos aspektusát fogja meg, ennek az egész nehéz megfogni, mi az, hogy kontextus. Mert a kontextus az tulajdonképpen minden. Tulajdonképpen igen. És akkor egy olyan választ kapunk, amit mi érdekesnek tartunk. Tulajdonképpen ez nagyon-nagyon leegyszerűsítve ez az attention modell. Úgyhogy amikor promptolunk, az a javaslat, hogy valamennyi kontextust adjunk ehhez az egész feladathoz. Persze lehet úgy is, lehet nagyon direkt parancsokat adni, tedd ezt A-ból B-be. Az is működni fog. De hogyha azt szeretnénk, hogy legyen valamennyi kontextus felismerési képessége a robotnak, akkor nekünk is minél jobb, hogyha minél bővebb kontextust adunk. Oda visszatérhetünk esetleg, mert említetted ugye, hogy akkor a Kukánál több irányban is használjátok ezeket az eszközöket, említettél is már egyet. A programozáson kívül még mik azok a területek, ahol az AI beépül a mindennapjaitokba? Lesz például egy ilyen kezdeményezés, erről még sokat nem tudok elmondani, mert szerintem még csak kezdeményezés szinten van, de hogy vásárlók felé is egy ilyen LLM interfészt fogunk nyitni, és például, hogyha gyakori kérdésekre kell választ kapniuk, akkor nem rögtön a támogató, tehát nem rögtön a customer services fognak kerülni, hanem először ez az LLM fogja nekik megválaszolni, hogy mi lehet a probléma. Ez még azért egy kicsit a távolabbi jövő, mert ugye ez fontos tudni, hogy ezzel egy tudásbázist meg kell alkotni. Tehát adatokból ezt a modellt fel kell építeni, úgyhogy ez még ilyen koncepciófázisban van, azt mondanám. Úgyhogy, de ez például tulajdonképpen egy ilyen AI alapú help center. Akkor ez tulajdonképpen sokkal gyorsabban elérhető, talán könnyebben is, mondjuk a nap 24 órájában választ lehet kapni így van. A gyakran feltett kérdésekre. Ezzel kapcsolatban egyébként ti hogy éreztek az ilyen automatizált helpdeskekkel kapcsolatban? Most ugye tudjuk, hogy vannak már ilyenek, vannak olyan cégek, akik egész hamar meglépték, és akkor volt is belőle itt-ott felháborodás, ahol ez nem volt akkora siker. Van olyan, aki már vissza is állt egyébként. Most azért azt veszem ki abból, amit mondasz, hogy ti pont elébe szeretnétek menni annak, hogy ez egy kudarcos bevezetés legyen, és sokkal inkább arra törekedtek, hogy egy annyira komplex szolgáltatást tudjatok nyújtani, ami inkább támogatja tényleg a vevőiteket, és nem hátráltatja őket a problémáik megoldásában. De hogy szerintetek ez milyen irány így emberileg? Nem idegeníti el az embereket egymástól?
Nem hinném. Amire inkább, és itt most visszatérnék inkább a kritikus gondolkodáshoz. Ugye mi a problémája ezeknek a nyelvi modelleknek? A halucináció. Igen. Tehát ez egy elég komoly probléma, és például tehát amik nem a Physical AI adathalmazzal, illetve nem a Physical AI csoporthoz tartoznak, és nem valós adatokkal voltak tanítva, azoknál ez még inkább probléma. Úgyhogy itt azt a kérdést kell feltenni, hogy hogyan kerüljük el a halucinációt, mert ez egy nagyon fontos dolog. És sajnos ez egy strukturális probléma ezekben a nyelvi modellekben. Ez tulajdonképpen magából ebből az egész kontextus szegregáció és újraépítés dologból jön, hogy valami plauzibilisnek tűnik, de nincs ott. És én ezt látom egy komoly problémának ebben a Help Center dologban is, hogy véletlenül sem szabad halucinálni. Mert hogyha valami olyan dolgot mondunk, ami nem kredibilis, nem plauzibilis, annak tűnik, de valójában nincs ott, nem az, abból lehetnek problémák. Erre ugye azt szokták példának felhozni, legalábbis amikor egy kicsit így kutatgattam ezzel kapcsolatban az adás előtt, hogy írd be a saját nevedet, és kérd meg a ChatGPT-t, vagy a Perplexity-t, vagy bármelyik klienst, hogy írja le, hogy mit kell rólad tudni. Nagyon kevés ember van, akinek tényleg így az életéről bármit is előtúr az interneten. Általában ilyen nagyon meredek, halucinált történetek jönnek ki belőle. Most nem mondom, hogy a hallgatóknak mindenképpen ajánlom ezt a gyakorló feladatot, de mókás lehet elvégezni. Illetve hát talán még azt érdemes ezt hozzátenni, hogy legalább két kérdés van, amikor valaki egy ilyen eszközt használ. Az egyik magának az eszköznek a megbízhatósága, tehát hogy mennyire pontos adatokból van tanítva, halucinál-e, mennyire precíz válaszokat ad, és így tovább, illetve van itt egy interakciós környezet is. Tehát ugye itt egy kommunikáció zajlik, tulajdonképpen az emberi viselkedéshez közelállónak beállított, promptolható modellel, és a másik oldalon ott van valaki, akinek valószínűleg van valami elvárása azzal kapcsolatban, hogy ez a modell vele szemben hogy fog viselkedni. Hogyha ez egy munka támogatására használt modell, akkor a használó az tudja, hogy itt kivel áll szemben, tudja, hogy milyen promptolási technikával, milyen módszerekkel, mert ez is egyfajta tudás vagy kompetencia. Érdemes megkérdezni ezt az eszközt, hogy ne halucináljon, pontos válaszokat adjon, vissza lehet kérdezni, tehát ez nem egy kiküldtem egy parancsot, és ő mond valamit, azt ő iterációban, ugye én is azt használtam, hogy ő pedig, hát ugye ez egy program, egy ilyen iterációban ezt a választ pontosíthatja, tehát ugyanúgy, ahogy másképpen beszélgetünk az adott szakterületnek egyik legnagyobb szakértőjével a világban, meg másképp beszélgetünk egy 10-néhány éves gyerekkel, aki ugye megpróbál válaszolni a ő számára már feldolgozott kontextus alapján. Hogyha ismerjük azt, hogy mi kivel beszélgetünk, akkor sokkal hatékonyabbak tudunk lenni, és jó minőségű válaszokat is tudunk kapni. Ehhez csatlakoznék, hogy ez egy diskurzus, ez egy beszélgetés. És minél több kontextus kap ez az ágens, tényleg annál precízebb válaszokat ad. Tehát valóban ez egy jó módszer lehet a halucináció elkerülésére, hogy mi magunk is javítjuk ezt, hogy megmondjuk neki, hogy itt azért egy kicsit sok a képzelt dolog, próbáljuk pontosítani. Érdekes mondom, ezeket is meg fogja érteni, és akkor azokra valóban a realitásra fogja ráfókuszálni a válaszait is. Olyan érdekes, hogy ahogy beszélünk róla, és így megyünk bele a beszélgetésbe, annyira szépen megszemélyesítettétek a mesterséges intelligenciát, és ezzel kapcsolatban is megkérdeztem egyébként a Perplexity-t, hogy ő el tudja képzelni, hogy egyszer saját öntudatra ébred majd. Azért szerintem ez egy olyan kérdés, ami így foglalkoztatja az embereket. Egyébként a Perplexity is rávágta, hogy hát ez egyenlőre inkább csak egy ilyen tudományos, fantasztikus elképzelés, és több benne az ilyen mese, mint a valóság alap, de hogy többféle szakmai nézőpontot is felhozott. Az egyik az a technológiai szint, megemlítette, hogy van körül egy ilyen filozófiai vita is, hogy egyáltalán
bármilyen realitása van ennek az egész történetnek, illetve hogy ő úgy látja, hogy a jövőben sem lesz ez lehetséges, mert hogy az embereknek nem is érdeke, hogy öntudatra ébredjen a mesterséges intelligencia. Tudom, hogy ez egy kicsit ilyen absztrakt és elvont kérdés, de azért azt gondolom, hogy a beszélgetésnek ezen a pontján érdemes erről is megkérdeznem titeket, hogy ti mit gondoltok egyébként, elképzelhető az, hogy majd a jövőben mondjuk egy általános mesterséges intelligencia öntudatra ébred, és tényleg úgy beszélünk majd róla, hogy ő. Ugye, ha nagyon tömören akarnék fogalmazni, akkor azt válaszolnám, hogy nem értem a kérdést. Ugye nem tudom, van egy híres sci-fi regény a galaxis útikalauz topposoknak talán, ugye, és akkor ott azt hiszem összehoznak egy olyan gépet, amelyiknek arra kell válaszolnia, hogy a világ értelme és a többi, vagy nagyon rosszul idézem, bocsánatot kérek, és akkor azt válaszolja a gép, ugye több évszázad után rengeteget dolgozik, hogy hát 3. És ugye nem értik a kérdést, hát kitör a lázadás, ezért dolgoztak ennyi ideig, hogy egy ilyen választ kapják, vagy nem értik a választ, bocsánat, rosszul fogalmaztam, és hát ugye az a gépnek a válasz, hogy hát azért, mert ti nem értitek a kérdést. Tehát én szerintem, és ez tényleg egy teljesen személyes vélemény, mert ugye az én szakterületem eredetileg a robotika, és nem pedig a tudományfilozófia, vagy ilyesmi, de ez a mesterséges intelligencia és a nagynyelvi modelleknek a megjelenése az valószínűleg átrendezi azokat a koncepciókat, amiket még eddig gondoltunk arról, hogy mi az, hogy öntudat, mi az, hogy intelligencia, és ezek, hogyha megvannak azok az új koncepciók ezekről a kérdésekről, amik ugye illeszkednek ezekhez, hogy mire képes egy ilyen végül is egy ember által létrehozott algoritmus, akkor valószínűleg egyszerűbb lesz ezekre a kérdésekre válaszolni. Mert hát ugye a Perplexity is nagyon óvatos volt a válasszal. Valószínűleg azért, mert az a kifejezés, hogy öntudat, ami hát egy ilyen általános kontextusban mindenki számára valamilyen jelentéssel bír, az ő számára hát nem tudni, hogy milyen jelentéssel bír. Az sem teljesen világos, hogy az intelligencia, ami mesterséges, az pontosan mit jelent. Tehát ezért vagyok én óvatos, amikor ilyen kérdések merülnek fel. Amit én ehhez hozzátennék, hogy ez a filozófiai vita, azt hiszem ez a zero shot, úgy hívják, ez a zero shot. Ez tulajdonképpen az, hogy képes-e valóban új dolgot előállítani az AI, vagy csak meglévő dolgokból kombinál össze dolgokat. És ez valóban egy vita. Nem teljesen exakt, és nem is tudjuk még pontosan. Ez egy hasonló dolog, mint hogy egy robot manipulálna egy tárgyat, megfogna és arrébb rakna egy tárgyat. Egy olyan tárgyat, amit addig még sosem látott. És fogalma sincs arról, hogy ez most ez egy bögre, vagy ez egy mikrofon, és hol fogom ezt meg úgy, hogy ne törjem össze, és jól rakjam egyik helyről a másikra. Úgyhogy még soha nem látta. Ez a zero shot. És talán ez meg fogja határozni azt, hogy valóban, hogyha valóban erre fel tudjuk készíteni az AI modelleket, akkor lehet, hogy el tudunk indulni valami olyan irányba, ami azt mondja, hogy ez a szentiens, emulálni tud valami szentiens viselkedést. A másik dolog, amit említettél, ez pedig ez, hogy mindenre képes, ezt úgy hívják, hogy ez a foundation modell. Valójában a ChatGPT, Perplexity, ez is a foundation modell témakörbe tartozik. Tulajdonképpen, hogy nem speciális. Uh-huh. Visszatérnek itt a physical AI-ra, az például inkább speciális, valós alkalmazások, és annak egy limitált részhalmaza. A foundation modell tényleg az, ami mindent tud. Kérdezhetem irodalomról, kérdezhetem matematikáról, kérdezhetem irányításelméletről, kérdezhetem filozófiáról, bármiről, mindenben fog tudni nekem válaszolni. Amit viszont most nem tudok, ugye régen nagy hagyománya volt az úgynevezett Turing-tesztet lefuttatni, ami megmondta, hogy ugye beírtunk egy kérdést, és az AI válaszolt. És nem tudtuk eldönteni, hogy ugye a másik oldalon egy ember van, vagy egy gép. Na, ezt most nem tudom, hogy a nagynyelvi modelleknél itt mi a helyzet. Tegyük fel, hogy a felhasználó nem tudja, hogy a ChatGPT van a másik oldalon. Valószínűleg rá fog érezni a válaszok struktúrájából, hogy ez valószínűleg egy nagynyelvi modell, akivel én beszélgetek. Úgyhogy ezt például nem tudom, hogy most a Turing-teszten átmennek-e.
az ilyen modellek, mint ChatGPT, Perplexity. Mert ugye nem azt a hatást keltik, hogy egy emberrel beszélünk, azt a hatást keltik, hogy az ott egy nagy nyelvi modell. Úgyhogy ezt a filozófiai kérdések sorához hozzátenném, hogy valide még a Turing-teszt egyáltalán? Ugye a Turing-teszt az egy kísérlet, amit az Alan Turing kitalált, igen. Tehát ilyen értelemben szerintem ezt most is el lehet végezni, de meg lehet kérni az AI nagynyelvi modellt, hogy most válaszolj úgy, mintha egy Turing-teszten szeretnél megfelelni. És akkor ezzel megteremtődik az a kontextus, ugye, amiről az István beszélt, és akkor nem ilyen bőre eresztett válaszokat fog adni, minden bizonnyal, rengeteg gondolatjellel és pontokba szedve, hanem majd megpróbál úgy válaszolni, hogy hasonlítson arra, ahogy egy ember válaszolna. Lehet, hogy az LLM-ek azok megpróbálnak akár kérésre úgy válaszolni egy kérdésre, mint hogyha emberek lennének, viszont léteznek olyan robotok is, amik egy kicsit megpróbálnak hasonlítani az emberre. Ezt viszont mi emberek próbáljuk meg így elérni, sőt egyébként, ha jobban megnézzük, akkor az emberek valahogy ilyen barátságosabbnak is találják azokat a robotokat, sőt nagyon sokak számára a robot az a humanoid robot, és amikor mutatunk nekik egy ipari robotot, vagy egy robotkart, akkor számukra ez teljesen megfoghatatlan, hogy ez most mégis micsoda. Mert nagyon sokan mondjuk egy gyárban található 60 robotból álló sorra nem vágnák rá rögtön, hogy az egy robottal automatizált gyártósor, hanem gondolnának bármit, hogy automatizált, de nem biztos, hogy rávágnák, hogy robot. Úgyhogy ezzel csak azt akartam felvezetni, hogy egy picit beszéljünk a humanoid robotokról, illetve az azokban rejlő lehetőségekről, mert azzal, hogy a mesterséges intelligencia ilyen szintre fejlődött, adott egy újabb ilyen, hát talán fogalmazhatunk úgy, hogy ilyen reménylöketet, hogy majd lesznek itt ilyen nagyon autonóm, nagyon önálló humanoid robotjaink, de hogy egyébként mi a szerepe a humanoid robotoknak a mai világban, hogy tudjátok elképzelni, hogy mire lehetnek ezek jók a mai világban, és hogy mit láttok ezzel kapcsolatban, mi lesz az értelmük esetleg később, mert hogy ez egy óriási piac, tehát egy több milliárd dolláros piacról beszélünk, ami a következő években is a statisztikák és a gazdasági elemzők szerint csak többszörözni fogja az értékét. Készültem, tehát nemrég jelent meg az egyik ilyen mérnöki magazinban ez ezzel foglalkozó cikk, hogy most hol is jár ez a humanoid robotika, és teljesen igazad van abban egyébként, hogy ugye ezek a nagy tech cégek manapság azzal is foglalkoznak, hogy levadásszák azokat a kisebb cégeket, ahol humanoid robotfejlesztésekkel foglalkoznak, valami fajta áttörés, valamelyik részterületén ennek a területnek elértek, és rögtön felvásárolják őket, és ők maguk is megjelennek ugye ilyen humanoid robottal, például erre állt az Optimus, ugye, aki a híres film egyik főhőséről kapta a nevét. Kiállításokon látunk ilyen robotokat, ahogy elvégeznek különböző feladatokat. Ezek általában otthoni feladatok, de gyárban is már próbáltak ilyen humanoid robotokat. És hát nyilván a koncepció mögött valami olyasmi van, hogy az emberről tudjuk, hogy milyen rendkívül sokoldalú feladat megoldásra képes. Tudjuk, hogy az ő agya, mint központi egység, ezt a mechanizmust és az érzékelő szerveket milyen elképesztő hatékonysággal tudja használni, és hát akkor nyilván, hogyha mi szeretnénk a különböző feladatokra őt helyettesíteni, akkor az célra vezető lehet, hogy akkor egy ugyanilyen felépítésű robotot készítsünk el. Ugye, és ez jelenleg egy nagy dilemma, hogy akkor használjunk-e mindenre egy univerzális humanoid robotot, amit valahogy majd kifejlesztünk és állandóan tökéletesítünk, vagy pedig inkább a gyárakban ilyenre azért nincsen szükség, inkább a hagyományos ipari robotkarokat rakjuk a szallag mentén, ők is önállóan dolgoznak, lekapcsolhatjuk a lámpát, és akkor az egész gyárban nincsen senki, ugye fekete gyáraknak hívják, sötét gyáraknak hívják ezeket, és hát Kínában például már rengeteg ilyen van. De hát akkor felmerül a kérdés, hogy csináljunk-e autonóm autót. Mert hát ugye, ha van egy humanoid robotunk, akkor őt megkérhetjük, hogy hát üljön be egy hagyományos autóba, és akkor ő azt el fogja tudni vezetni, hogyha tényleg ugyanúgy tud viselkedni, mint egy ember. Mégis a másik nagy piac, ugye, amire azt szoktuk mondani, hogy sok millió, 100 millió dollár van benne, az az autonóm járművek, és az autonóm robotok, vagy autonóm robot platformoknak a piaca. Úgyhogy jelenleg
két elgondolás átharcol egymással. Az biztos, hogy ezek a mesterséges intelligencia alapú technológiák, azok nagyot dobtak a képességein a humanoid alapú robotplatformoknak is. Részben azért, mert ugye egy nagy nyelvi modell, ha van mögöttük, akkor ugye a velük való kommunikáció az sokkal emberibb, fogalmazzunk így. Másrészt pedig az ő viselkedésük, mozgásuk, környezethez való alkalmazkodásuk, tehát például egy ismeretlen tárgy megfogása, stb. Az a megfogás az a robotikában, és örülök, hogy az István ezt megemlítette, az az egyik legérdekesebb alapprobléma. Olyan egyszerűnek tűnik, de nehéz feladatnak tekintendő. Tehát ezeknek a jelfeldolgozás és irányítási problémáknak a megoldásában is nagyon sokat ugrott a képesség a mesterséges intelligenciának köszönhetően. Igen, valóban, tehát az ipari aspektusából megvilágítva ugyanaz a kérdés, hol van rá szükség. És nagyon komoly vita van most ipari szereplők belső berkeiben is, hogy most tényleg van erre szükség, vagy ez egy hype, ez egy hullám, amit érdemes lenne meglovagolni. Célszerű valóban abból az irányból elindítani, hogy egy humanoid az nagyobb autonómiát, tehát nagyobb autonómiai fokon van. Ugye az autonómia az egy komplex, sok komponensű dolog. Percepció, kontextusfelismerés, autonóm döntés, és aztán autonóm cselekvés. Van-e erre szükség például egy teljesen centralizált gyártósoron, ahol egy központi intelligencia irányít mindent? Azt kell mondjam, hogy hát annyira nincs. De úgy foghatjuk ezt fel, hogy az autonómia az a környezet komplexitására adott válasz. A környezet és a feladat komplexitására adott válasz. Úgyhogy ha elmegyünk ebből az elindulunk például a sötét gyárak irányából, például egy olyan komplexebb környezetben, ahol már emberi szereplők is vannak, és azért vannak ilyen gyárak is, ahol humán-robot kollaboráció megvalósul, az már egy érdekesebb dolog a humanoid tekintetben is. Nem kell feltétlenül humanoidnak lennie, elég hogyha egy kollaboratív ágens, de ugye már az is nagyobb autonómia fokon van. És aztán megyünk tovább. Elérünk például ilyen helyekre, hogy háztartások, Bálint is említett, bevásárlóközpontok, hotelek, tehát ahol tényleg ott van a humán-robot interakció, és jóval komplexebb, jóval dinamikusabb a környezet, az autonómiának ott egyre nagyobb szerepe van. Így a mesterséges intelligenciának is, és tehát a mesterséges intelligenciával felruházott humanoidoknak is. Aztán mehetünk a még komplexebb környezetben, például építkezés. Na, ez például már egy érdekes dolog. És ugye egy építkezésen ott már jóval komplexebb feladatok is vannak, ami átruházható egy emberről egy robot felé. De mégis azért ez kihívás. Például egy építkezés még nagyon-nagyon komoly kihívást jelent egy humanoidnak is. És aztán persze, hogyha még tovább megyünk, akkor elérünk egy olyan helyszínre, hogy katasztrófa védelem, ami már nem is biztos, hogy a robotikának ez az ága, hanem az szerintem már egy másik ága a robotikának, de ott például nagyon komolyan használhatóak mesterséges intelligencia algoritmusok, amire még rávilágítanék, kicsit vissza a humán-robot kollaborációra, az viszont ez a biztonsági kérdései a humanoidoknak. Itt több struktúra van. Van egy olyan, amikor egy mobil platformon van egy torzó, és két kar. Illetve van az a humanoid, amit ismerünk, tehát az emberi testet képezi le. Mi történik akkor, hogyha probléma van? Ugye a robotikában nekünk bevett szokás, probléma van, vészmegállás. Milyen egy vészmegállás egy humanoid esetében? Lemerevszik, behúzza az összes fék, és akkor elborul? Nem. Jelenleg az elvárás, hogyha ilyen probléma van, akkor egy humanoid csecsemőpúzba húzza magát. Felmérések azt mutatják, ez a legbiztonságosabb viselkedés. Tehát, hogyha valami probléma van, és vészmegállásra van szükség, akkor összerántja magát, és fejre esik. Mert a fej az egy náluk az egy megerősített része. Ugye egy ember, amikor elesik, akkor a kezét azt maga elé teszi. A biztonsági kérdések azok nagyon komolyan feljönnek a
humanoidoknál. Ebben a beszélgetésben folyamatosan emlékeztetsz minket a biztonságra, először az AI kapcsán, hogy azért mégse olyan jó, hogyha megetetjük az LLM-ekkel az összes vállalati adatunkat, most meg, hogy hát azért ez a csecsemő póz, ez elsőre hangzik csak olyan biztonságosnak, de minél többet beszélsz róla, annál jobban elbizonytalanodom ezzel kapcsolatban, hogy szeretném-e, hogy mellettem egy humanoid robot csecsemő pózban essen össze. Az a helyzet, hogy nem egy rendszerben sem tudunk 100%-os rendelkezésre állást biztosítani. Úgyhogy valami történni fog. De ez például a sebészeti alkalmazásoknál is probléma volt már 20 évvel ezelőtt is, tehát a sebészeti robotoknál. Tehát mit csináljunk, hogyha baj van? Hagyjuk bent a páciensben az eszközt, hogyha éppen vészmegállás kell, mert olyan dolgok történtek, hogy vészmegállás kell. Bent hagyjuk az eszközt? Nem, és ezért van az, hogy még mindig a humán jelenlét az kötelező ilyen orvosi beavatkozásoknál. Non-invazív beavatkozás mellett is. Ugye még a teleoperáció az egy olyan terület, ahol ugye ott van az operátor, ott a kommunikációs közegben kell biztosítanom azokat a biztonsági garanciákat, hogy legyen gond, de valahol ott van egy humán kezelő akkor is. Úgyhogy ezekre a kérdésekre még nincs igazán válasz, és ez nagyon hasonló például az autonóm járművek kérdésköréhez. Amerikában elkaptak egy autonóm taxit, és hogy állt a rendőr, és nem tudta, hogy kit kellene megbírságolni a gyorshajtásért. Hogy most akkor most mi történt? De reméljük, hogy felhívta a kapitányságon az ügyvédet, és az valószínűleg ki tudja deríteni. Bizonyára meg fogják oldani ezt a problémát. Nem gondolom, hogy ez ilyen katasztrófába fullad, csak ez nyilván felvett megint egy sor olyan kérdést, amire lehet, hogy elsőre nem is gondolnánk ezzel kapcsolatban, de hát nyilván ott vannak a jogi, az etikai szempontok, biztonsági szempontok minden irányból. Hát ugye olyasmi történik, amire volt korábban is példa, ugye a technológia az előrébb jár, mint a biztonsági szabványok, és a technológia előrébb jár, mint a jogi környezet. Ilyenkor persze vannak általános elvek, a biztonságkritikus rendszereknél is vannak általános elvek, és természetesen a gyártók azok ezeket megpróbálják alkalmazni, még akkor is, hogyha egy konkrét kobotos környezetben, ugye viszonylag új ott a szabvány egyébként, korábban nem volt pontosan erre jól értelmezhető szabvány, illetve hogyha most egy ilyen vezető nélkül járművet tekintünk, hogy ott akkor ki a felelős, amikor ott az algoritmus egy olyan döntés hoz, amelyik hát legalábbis jogilag vagy morálisan vitatható, tehát ezek is olyan területek, ahol utána kell mászni a technológiai fejlődésnek, és ugye említette az István a biztonságot, a másik ilyen kérdés, vagy téma, amit fel lehet hozni, az ezeknek az eszközöknek az elfogadottsága. Ugye a gyárban ez nem nagyon kérdés. A kobot az talán még nem annyira elterjed, de hát ott van egy ipari robot, ami szépen le van kerítve, vagy egy ilyen lézerkerítéssel, vagy egy másfajta kerítéssel, ott a szabvány megmondja, hogy akkor milyen esetekben kell neki leállnia, ezt teljesíteni kell, ezt rendszeresen vizsgálni lehet. Ha nem teljesül, akkor ugye a gyártóművnek a felelőssége az nyilván megáll. Kobotoknál is most már ugye megosztják a munkakörnyezetet a robottal, ott az emberi munkatársak, ott is vannak már erre szabványok, ennek is több fokozata van, szekvenciális munkavégzés esetén ugyanott van a robot is és az ember is, de ugyanabban az időpontban nem nyúlnak az adott munkafeladathoz, hanem a munkafázisok egymást követik, és hát ennek ugye a legfejlettebb része az, amikor együtt vesznek részt ugyanabban a technológiai műveletben. És akkor itt tehát a szabvány rögzíti, hogy milyen gyorsulások, milyen idő alatt kell megállni, hogyha ütközés van, és mi a biztonságos pozíció. Hát humanoid robotoknál valóban ez egy jó kérdés, illetve a másik pedig az, hogy ugye az elfogadottság az mekkora. És ezt is nyilván azok, akik szeretnének humanoid robotokat otthonokba eladni, ezek bizonyára vizsgálják, hogy milyen funkciók azok, amelyeket az emberek megtűrnek, és egyelőre
úgy tűnik, hogy például porszívózáshoz jobban elfogadnak egy robotporszívót, mint egy humanoid robotot, aki ott járkál fel alá egy mondjuk valódi porszívószerű berendezéssel. Volt azt hiszem egy olyan reklám, ezt szokták példaként felhozni, ahol a humanoid robot az elmosogatott, utána viszont leült a kanapéra, mint aki megpihen. És ez a gesztus volt az, amelyik, utána ezt meg lehetett mérni, amelyik antipatikussá tette ezt a robotot a potenciális fogyasztók számára. Tehát az oké, hogy egy gép az elmosogat, de hogy ez már úgy viselkedjen, mint mi emberek, hogy akkor most megpihenek, pedig hát ő egy gép. Az már, hogy is mondjam, valami fajta, lehet, hogy rosszul használom a kifejezést, ilyen kognitív diszonanciát, vagy diszonanciát váltott ki potenciális felhasználók között, és erre van egy szintén már régóta ismert dolog, az, hogy ez az élethűségnek, meg a hasonlóságnak az elfogadása akkor, hogyha valami valójában mesterséges. És ezt az egyik kollégámmal beszélgettem erről, ugye a mesterségesen generált képek esetében már ez egy ismert jelenség, hogyha valaki mondjuk egy ceruzarajzot készít egy madárról, ahol úgy látszik, hogy egy madár, van szárnya, és tovább, az egy nagyon jól elfogadott rajz. De ha valaki fotorealisztikus képet készít, és az nem pontosan olyan, mint egy madár, és kis részletekben fel lehet ismerni, hogy valami gond van, az sokkal inkább elutasított, mint a ceruzával rajzolt madár. És ugyanez a helyzet, és ezt most tapasztalják, most mérik, a humanoid robotok esetében is. Tehát amíg ő rajta viszonylag jól látszik, hogy ő egy gép. Nem akar nagyon, ugye jelenleg ez a helyzet, de mondjuk, hogyha sci-fi filmeket nézünk, akkor ott már ugye vannak ezek az android robotok, vagy esetleg valamilyen szimbiózis, amelyik részben ember, részben növelt képességű ember, mondjuk így. Ott az elfogadottság az jelenleg kérdéses. Hát ez megint nagyon messzire vezet, hogy mennyire fogadják el, de azért azt tapasztaljuk, hogy az iparban már egy megszokott jelenség az, hogy robotok vannak, és az, hogy milyen robotok vannak, az is elég sokféle lehet. Ezek közül én most a mobil robotok témájára vezetném át egy kicsit a szót, mert ez az, amiben a Kukának is rengeteg érdekes és izgalmas fejlesztése van. Úgyhogy most felét fordulnék, István, hogy egy kicsit tudnám mesélni azokról, hogy milyen típusú mobil robotok vannak, miben mások ezek, mint mondjuk azok a robotkarok, amikről eddig már többször is szó esett, akár a mai adásban, akár a korábbi adásokban is. Mitől mások ezek? Nyilván magában a nevében benne van, hogy mobil robot, ez már elég árulkodó lehet, de el tudnád mondani a hallgatóknak, hogy mire számíthatnak egy mobil robottól? Tulajdonképpen autonóm járművekre. Ipari autonóm járművekre, amik anyagmozgatásra, jó részt anyagmozgatásra használhatóak. Tehát a legtöbb felhasználási területünk az autóiparban van, és autóipari állomások között például festőüzem, szegecselés, hegesztés, a félkész terméket mozgatják. Ez nem megkívánt az autonómia magas foka. Tehát már régen vannak olyan megoldások, ahol mágnescsíkot követünk, vagy QR kódokat fényképeznek be, és az alapján navigálnak. Ez egy olyan felhasználás, ami tényleg ez tradicionális módszerekkel is megközelíthető. Abban a pillanatban, hogy kicsit függetlenedni akarunk a környezettől, mert például néha át akarjuk rendezni a gyártósorokat, vagy a gépeket odébb akarjuk mozgatni, akkor már jól jönnek olyan megoldások, hogy nem kell a környezetbe beépíteni segédeszközöket. És akkor jön az autonóm navigáció. Onnantól kezdünk, ugye amik ilyen beépített, például mágnescsíkot, vagy felfestett csíkot követnek, azokat úgy hívjuk, hogy AGV, az Automated Ground Vehicle. Abban a pillanatban, amikor elkezdünk autonóm funkciókat belepakolni, például autonóm navigáció, hogy nem kell a környezetbe épített segédtárgy, se QR kód, se valami reflektor, hanem csak a környezet ilyen landmarkoknak hívjuk ezeket, tehát a környezet jól identifikálható tárgyai azok, amik segítenek nekünk a navigációban.
akkor már az úgynevezett AMR-ről beszélünk, az Autonomous Mobile Robot. Elég komoly, de nincs exakt átmenet a között, hogy mit nevezünk AGV-nek és mit nevezünk AMR-nek. Mondhatjuk, hogy egy autonóm navigációra képes mobil robot, az már AMR-nek minősül, de az autonómia alacsonyabb fokán van. Viszont nekünk például nagyon sok ilyen robotunk van, és alapvetően nekünk a portfóliónk jó részét ilyen megoldások alkotják, ahol a mobil robotjaink autonóm navigációra képesek. Aztán mehetünk tovább, amikor egy mobil platformra rárakunk egy robotkart. Ezek a mobil manipulációs esetek, és hát ez egy szintén érdekes kérdés, hogy melyik irányból nézzük. Most akkor ez egy robotkar, aminek vannak kerekei és gurul, vagy ez valójában egy autonóm jármű, és van rajta egy mobil manipulátor. Nem mindegy, hogy fölülről vagy alulról Így van, és ez egy rendszertechnikailag is egy rendkívül érdekes kérdés, hogy honnan nézzük, hogy minek a kiterjesztése. Ebből nagy viták vannak. Mondjuk úgy, hogy nagy viták vannak, akik a robotkaros világból jönnek, azt mondják, hát ez egy hogy a mobil platform az arra van, hogy hordozza a robotkart. Akik viszont a másik oldalról jönnek, azok azt mondják, hogy de hát teljesen más a problémakör, amit meg kell oldani. Egy robotkar általában stacionárius, nekünk viszont itt van a félig meddig dinamikus környezet, itt van az, hogy navigálnunk kell, sokkal jobban hasonlít egy járműre az, amit csinálunk. És akkor most rendszertechnikailag melyik oldalról fogjuk meg? Te melyik oldalon állsz? Az a helyzet, hogy nehéz Én ugye mobilrobotos világból jövök, úgyhogy... Akkor ez determinálja, hogy... Nem teljesen. Ugye azt kell figyelembe venni, hogy a komplexitás az agregálódni fog valahol középen. Ezen koncepció mentén haladunk, hogy kiterjesztések, akkor ugye van egy robotkarunk, aminek van egy viselkedése, és van egy mobil platformunk, aminek szintén van egy viselkedése. Ezt a két viselkedést rendszer szinten össze kell egyeztetni, össze kell hangolni. És ez sajnos azzal jár, hogy középen kialakul egy olyan réteg, ami ezt az összeegyeztetést végzi, ahol a komplexitás agregálódik. És ez nem feltétlenül szerencsés. És például a humanoid rendszer szemlélet az teljesen más, az egyben kezeli az egészet. Persze extenziók a végtagok, ott van egy agy, van egy idegrendszer, és tulajdonképpen a végtag az extenziók. Jó kérdés, hogy a mobil manipulációban is talán szerencsésebb lenne ez a fajta rendszertechnikai szemlélet. Igen, pont ezt szerettem volna kérdezni, hogy akkor itt valahol egy kicsit így súrolgatjuk ennek a humanoid területnek a határát, de azért én azt veszem ki a szavaidból, hogy nem szeretnétek úgy kezelni, mint hogyha a humanoid robotoknak lennének ezek a kis testvérei, hanem nem feltétlenül, mert például ez az agregált komplexitás, ez hogy úgy mondjam, nem jön jól. Tehát ezt nehéz kezelni. Mindig, amikor szeretjük például állapotgépekkel leírni a viselkedést, és hogyha van, nem tudom, mondjuk 10 állapota, most csak egy példaként 10 állapottal tudom leírni mondjuk egy mobil platform viselkedését, és 10 állapottal tudom leírni a robotkar viselkedést, akkor a komplexitás multiplikatív, ez egy fontos dolog, nem additív, hanem multiplikatív. Akkor 100 állapotom lesz középen, ez összeszózódik. Igen. Konkrétan összeszózódik. És ennek vannak nem kívánt hatásai, például számításkapacitás növekedésre, tesztelhetőség sem annyira egyszerű, úgyhogy ez egy érdekes kérdés lesz, hogyha talán a mobil manipulációban is behozunk olyan elveket, hogy van egy agy, ami irányít, és extenzió a mobil platform, és extenzió a robotkar, és valahol a kettő találkozik, ahol nyilván a komplexitás akkor az agyba kerül, de ez mégis talán egy jobb ilyen viselkedési modulációt tud garantálni, mint hogyha csak ebből a két külön aspektusból
megközelítenénk. Ha jól értem, akkor erre egyre nagyobb igény van az iparban, erre a komplex megközelítésre, tehát amikor így kombinálva vannak a robotok. Itt most fel kell tegyük azt a kérdést, hogy hol van szükség mobil manipulációra önmagában. Ebben is nagy viták vannak. Van egy ilyen kimutatás, hogy ahol valóban tényleg mobil manipulációra van szükség, az a félvezetőipar, a félvezető tiszta szobák, ugye ezek a nagy tisztaságú terek, ahol ezek a mobil manipulátorok nagyon nagy értékű szilícium szeleteket, ezek egy konténerben vannak, és a litográfiás gépek között mozgatják, és ott szükség van valóban erre. De azon kívül valójában minden egyéb terület más megoldásokkal is megoldható, mint például egy mobil platform, és azon egy futószalag. Viszont akkor most úgy kérdezném mind a kettőtöktől, mint akik a fejlesztéssel is foglalkoznak, hogy mégis most felvázoltál egy olyan irányt, ami megnyit egy új sugárutat, hogy azért ha a ti agyatokat ez így csiklandozza, akkor valószínűleg ez csiklandozza mások agyát is, és másokat is érdekel. És mégiscsak annak ellenére, hogy van mosogatógépünk, lehet robotporszívót venni, egy csomó más háztartási gép automatizálható, mégis az emberek eljátszanak a gondolatával annak, hogy milyen jó lenne otthonra egy humanoid robot, ami bepakolja helyettem azt a mosogatógépet. Tehát, hogy én egy kicsit azt érzem, és talán nem vagyok egyedül ezzel az érzéssel, hogy a robotizálás, meg az automatizálás az nagyon sok esetben már nem arról szól, hogy mi az, ami észszerű, mi az, ami logikus, mi az, amire valóban szükség van, hanem egy kicsit arról, hogy mi az, amit meg tudunk csinálni, mert hogy akkor azt csináljuk meg. Hogy ti hogy látjátok, hogy ezeket a fejlesztéseket mi hajtja most? Értem, hogy itt van egy olyan alkalmazási terület, ahol nagyon le van szűkülve erre a lehetőségeknek a tere, de hogy látjátok, hogy akár a kutatásban, akár a fejlesztésben ezt mi hajtja? Hát azt hiszem, ennek egy részét azért elsősorban a piac, vagy azok az elvárások, ami a jövőbeli piac kapcsolatosak, ezek hajtják, tehát az teljesen igaz, hogy egy mosogatógép ára jelenleg, amiben ugye még csak hát be kell pakolni a mosogatandó dolgokat, az jóval kisebb, mint mondjuk, ha emellé akarunk egy humanoid robotot is, vagy akár egy olyan platformot, amely nem feltétlenül humanoid, de ott ugye jön-megy, és a végén van egy ilyen extenzió, amelyik egy kar, amelyik ugye ki tudja, vagy meg tudja valahogy fogni ezeket a tárgyakat és elhelyezni egy ilyen mosogatógépben. Hogyha van erre megoldás, ami ugye az első lépés, lehet, hogy az nagyon bonyolult és nagyon drága, de utána jöhet a következő fázis a fejlesztéseknek, hogy akkor mögé rakjunk olyan technológiákat és olyan alkatrészeket, és persze biztosítsuk a biztonságos működést is, hogy az utána piacra kerülhet, és akkor a dobozban a vásárló hazaviheti ezt a terméket. Ugye az a fázis, hogy akkor a humanoidok otthon ezeket megcsinálják egyedül, az most még inkább egy fejlesztési fázis, demonstrációk készültek el, ezeket látni lehet a kiállításokon is, ahol ugye szerencsés esetben nem kerülnek csecsemőpózba a robotok, de ugye ez is azért még elő tud fordulni, ez rendkívül látványos, illetve hát egy ilyen demonstrációnak egy cég számára, talán ezt is be lehet ide hozni, annak kompetitív előnye is vannak. Tehát, hogyha ő ezt meg tudja csinálni, akkor a hagyományos robotikában ő milyen jó lehet. Tehát, hogyha erre is képes, akkor ugye biztos, hogy ez a nagy tudás, ez a kompetencia, ez jó megoldásokat jelent, olyanokat eredményez, mondjuk egy olyan fejlesztésben is, amit itt az István említett, ahol hát egy olyan komplexitást kell kezelni, ami mondjuk egy ilyen mobilis guruló platform, vagy valamilyen kerekekkel navigáló platform, és rajta egy robotkarnak az együttes irányítását jelenti. Ugye erre példa az, hogy ugye annak idején ugye a japán gyártók voltak ebben rendkívül ügyesek, egész zenekarokat állítottak össze ugye különböző humanoid-szerű robotokból. Ezek, hogyha elmegyünk egy ilyen gyártónak a japánbeli múzeumába, ezek ott állnak. Nem zenélnek ők már, de ott ki vannak téve, és ennek van egy marketing értéke is egyébként ezeknek a gyártóknak a számára, és ki tudja, később ennek valódi piaci termék is lehet a vége. És de van ennek persze egy másik oldala is, ami kevésbé köthető az ipari szereplőkhöz,
eszköz, az inkább az akadémiai kutatáshoz kötődhet, ahol tulajdonképpen direkt piaci reményekről még nem is biztos, hogy van szó, de egyfajta kíváncsiság és hát ilyen technológiai haladás iránti vágy hajtja ezeket a kutatókat, hogy ilyen új módszereket kidolgoznak. Persze nem hiszem, hogy ne lenne ott mindenki fejében egy lehetséges, potenciális valódi felhasználás is, mondjuk egy háztartásban, ahol elmosogat ez a humanoid robot. Bevallom őszintén, hogy engem ez a felhasználás ez nagyon, nagyon vonz. Azt gondolom, hogy nem vagyok ezzel egyedül, aki nem azzal szereti az otthon töltött idejét elvesztegetni, hogy mosogat, takarít, tereget. Ha egy teregető robotot valaki letenne az asztalra, annak nagyon örülnék. Én már egy vasalónak is, de Igen, ipari aspektusból tényleg, tehát vannak a nagyon pragmatikusan gondolkodók, tehát az, hogy mire van szükség. És akkor tényleg van humanoidokra szükség. Akik kicsit a jövőben néznek, és azt mondják, jó, de verseny is van, hogy a versenytársunk ezt megcsinálta, és itt tényleg, amit Bálint mondott, az nagyon helytálló, hogy hát hogyha a konkurencia kijött egy ilyen humanoid, nekünk is meg kell csinálni. Tehát itt az ipari verseny is hajtja ezt a fejlesztést. Volt egy ugye, hogy mi hajtja még? Hát a verseny, konkrétan a verseny. De ugyanakkor figyelnünk kell arra, hogy például egy automatizált raktárban ezt például még hozzásorolnám ezekhez a nagyon tradicionális felhasználásokhoz. Van-e szükség egy automatizált raktárban, ahol száguldoznak ezek a kis mobil platformok jóval gyorsabban, mint ahogy egy humanoid tud lépkedni? Ugye egy humanoid az így nézeget, levesz valamit, így behangolja, hogy jó, ugye a gripping, a megfogás, ugye komoly probléma. Ez így még mondanék is valamit. Igen. És akkor mondhatjuk, hogy elcsoszog, és akkor felrakja. Hát ez például és utána a csecsemőpózban lévő robotokat a nap végén ezt ki kell kerülni, a csecsemőpózban lévő robotokat, hogyha így van. Úgyhogy tehát az is kérdés, hogy mennyire effektív a megoldás. Ugye azért gyártósoroknál még mindig taktidő van, és van bemenet, van kimenet, és ezt a kettőt össze kell hangolni. Minél nagyobb kimenetet ugye szeretnénk. Itt ezeket komolyan meg kell gondolni. Tehát akkor verseny minden oldalról. Mert tulajdonképpen az is verseny, hogy a gyártósor teljesítsen időre. Így van. És bevállaljuk-e azokat a biztonsági problémákat például, hogy igen, mondjuk összeesik egy mobil robot, összeesik egy humanoid, és akkor az most a többinek tegyük fel, hogy csak egy vagy kettő van, de most akkor ezt ki kell kerülgetni, és akkor azt onnan fel kell venni, el kell szállítani, ki kell hozni a munkatérből, addig le kell állítani a gyártást, és a holt idő az a rémálom autóiparban is, automatizált raktárakban is a leállás, az a rémálom kategória. Akkor szépen pörögnek az eurómilliók is akár percenként. Illetve hát meg kell nézni az adott folyamatokban, hogy mi az, ami a legtöbb megtakarítást jelentheti például időben, és hogy ezt ki lehet-e váltani robotokkal. Tehát ugye, hogyha valaki a saját háztartását nézi, így említetted, a teregetés tűnik egy szűk keresztmetszetnek, tehát az a mosogatás akkor kevésbé, egyéb dolgok kevésbé, akkor valószínűleg azt kell megcélozni, hogyha ez ugye sokaknál így van egy robotgyártónak. És visszatérve ugye erre a logisztikára, ugye az intralogisztikára, ahol egy raktáron belül, vagy egy gyáron belül kell a különböző termékeket itt fel alá hordozni. Ott is jelenleg az ugye már viszonylag jól megy, hogy egy adott terméket egy adott pontról ki lehessen szedni. Akkor ott vannak ezek a kis robotok, ezek nagyon gyorsan jönnek-mennek, bár én nem kicsinyelném le azt a fejlesztési igényt, ami egy ilyen rendszernek a kialakításához kell, csak ugye erre már léteznek megoldások. Ezek is egyébként nagyon komplex megoldások. De ugye ott van a végén, amikor ezt mondjuk egy csomagba be kell rakni, és karácsonyra kiszállítani időben,
és abban az időszakban mondjuk hatalmas mennyiségű csomagot kell így összeállítani, és ez nagyon sok esetben még mindig emberi erővel zajlik. Tehát az, hogy egy dobozba sokfajta odahordott terméket összecsoportosítsuk, beönteni nem lehet, mert ugye senki nem akar nagyon nagy dobozokat feladni, illetve hát nem szabad, hogy ezek közben összetörjenek, mert vannak technológiák, hogy akkor ugye eleve bebugyoláljuk valahogyan, és akkor úgy nem fognak összetörni, de az például egy potenciális robotikai fejlesztés lehet, hogy egy olyan robotkar dolgozzon ott, aki ezt a megfogási feladatot tudja megoldani, tetszőleges pozícióból és orientációból fel tudja venni a terméket, amit oda szállított egy ilyen kis robot, optimálisan és megfelelő sorrendbe be tudja helyezni abba a kartondobozba, és megfelelő mennyiségű, ugye elkülönített, meg az ütésállóságot és a nemertörést biztosítandó egyéb anyagokat oda bele tud tenni, és lehetőleg mindezt a legkisebb súlyúra és a leggyorsabban megcsinál. Ez jelenleg humanoidokról beszélünk egyébként, de ez a megfogási és optimális térkihasználási, súlyoptimalizálási feladat, ez nincs általánosan megoldva. És hát akkor tehát ez még talán egy korábbi lépés a teregetéshez, és Persze. a mosogatáshoz, és a mosogatógép megpakoláshoz képest, de még ilyen nyitott problémák is vannak. Részmegoldások léteznek persze, tehát hogyha csak könyveket kell pakolni, akkor az valószínűleg sokkal könnyebben megoldható, mint hogyha a könyvek mellé karácsonyfadíszeket is bele kell tenni, ugye akkor egész másképp, más minőségűek ezek a tárgyak. Úgyhogy igen, ezek még megoldandó problémák, de ha sikerül, akkor aki ezt először megcsinálja, mondjuk a KUK, aki egy ilyen megoldással, ők ott gyorsan elég nagy piaci részesedést tudnak szerintem szerezni. Ehhez hozzátennék egy másik aspektus, például Ken Goldbergnek volt egy nagyon jó TED előadás, ő a Berkeley Egyetem Robotikai Intézetének vezetője, emellett művész, polihisztor, nagyon sok mindennel író. Igen. Neki volt egy nagyon jó előadása arról, hogy felhozta a Moravec paradox, ami azt mondja, hogy ami könnyű a robotnak, az nehéz az embernek. És ami könnyű az embernek, az nehéz a robotnak. És például felhozta azt példának, hogy sokkal jobban meg tudjuk jósolni egy távoli üstökös pályáját, mint azt például, hogy ezt a bögrét, hogyha így megtolom, akkor hogyan fog ez elhelyezkedni. És ez például ennek a manipulációnak egyik dobozból átteszem az objektumokat a másikba. Ez például egy komoly kihívás, ahogy az is, hogy például összehajtogatni egy inget. Órákon keresztül is tarthat összehajtogatni úgy egy inget, hogy ne gyűrődjön, szépen legyen, be lehessen rakni abba a dobozba. Most erre is mesterséges intelligencia algoritmusokat tesznek össze, ehhez is nagyon sok tanítás szükséges. Mindamellett kezdve attól, hogy a megfogók, és hogy hogyan tudjunk optimálisan legkevesebb hajtásból, hajtogatási műveletből összehajtogatni egy inget. És ez még mindig egy kihívás. És mi kell ahhoz, hogy eljussunk odáig, hogy mondjuk különböző minőségű, súlyú tárgyakat biztonsággal bepakoljunk egy dobozba, vagy hogy eljussunk egy ponton odáig, hogy az ing az tényleg jól álljon mondjuk abban a dobozban? Talán itt amit erre fel tudnék hozni, ugye van az LLM, ezek a nagynyelvi modellek, és van ennek mondhatjuk, hogy multimodális változata, ez a VLM, ez a Visual Language modell, de ez nem csak képi információ, hanem minden, tehát audio, vizuális információk, szöveginformáció. Ez tulajdonképpen mondhatjuk, hogy egy VLM az egy ilyen multimodális nyelvi modell. Ehhez is rengeteg tanulóadat kell, és ugye itt nem is nagyon lehet szeparálni, tehát egyszerre kell jelen legyen az audio bemenet, a vizuális bemenet és a texturális bemenet, hogy teljes legyen a kontextus. De most vannak ilyen irányok, hogy a VLM, illetve van a VLA, ez a Visual Language Action modell, amikor nem csak értelmezzük a kontextust, hanem konkrét akció is keletkezik. Talán ez lehet egy olyan
olyan irány, amihez még mindig nagyon sok input kell, nagyon sok tanuló adat kell, de van egy olyan érzés, hogy talán ez az irány, amivel ez a Moravec paradox talán valamelyest feloldható. Tehát akkor meg kéne tanítanunk a robotokat valahogy tapintani, mármint, hogy az Pontosan. anyagot is érzékeljék, látni, hogy lássák a körülöttük lévő teret, illetve a tárgyakat, amiket meg kell fogniuk. Attól félek a legkevésbé, hogy a súlyukat érzékeljék, mert azt szerintem a viszonylag könnyű kategória, hogy valami mérlegelést beépítsenek a megfogóba, de... Igen, Ken Goldberg is pont ezt hozta föl, hogy ez egy evolúciós folyamat volt az emberben, és az idegrendszerében kialakult ez a dolog, hogy egy tárgyat arrébb rakni, ez nekünk egy nagyon egyszerű dolog, mert rá van hangolódva az idegrendszerünk. De ugyanezt megoldani a robotikai világban, hogyha ezt sikerül megoldani, az egy nagyon nagy előrelépés lesz. Most a tapintást bonyolultabbnak érzem, úgyhogy ezt most nem fogom kérdezgetni, viszont a látás az szerintem egy érdekes aspektus, és azért arról hallunk, hogy gépi látás, tehát hogy a gépek is láthatnak. Milyen szerepe van ennek a robotikában, és a fejlődésében milyen szerepe van? Erről tudtok mesélni egy kicsit? Szerintem azért ez kutatási területnek sem utolsó. Biztos vagyok benne, hogy felétek is nagyon sok kutatás zajlik ezzel kapcsolatban. Hogyan épül ez be mondjuk a robotika mindennapjaiba? Mire lehet ezt használni, és mik azok a fejlesztési irányok, amik meghatározók ezen a területen? Hát ugye ezek a gépilátás szenzorok, azok nevezzük úgy, ugye most már a robot platformoknak is a részei, ugye azért mondok platformot, mert most már eléggé elkülönült az itt a robotika területén, talán az István is meg tudja erősíteni, hogy vannak a berendezések, amelyik egy adott robot, rajta egy kamera, a motorizáció, tehát a beavatkozók és valamennyi érzékelő, attól függően, hogy mekkora ennek a platformnak a bonyolultsága. Ez nagyon sokfajta érzékelő lehet, bocsánat, hogy ilyen kicsit távolról kezdem, és ezen kívül még ugye egy központi agy, vagy egy központi számítógép, ami itt a feldolgozásra képes, és akkor utána köré kell építeni azokat az alkalmazásokat, amelyek többé vagy kevésbé bonyolultak, összetett algoritmusokkal dolgozzák fel a szenzoroktól jövő jeleket. Több szenzorjelet is egyszerre veszik figyelembe, valamilyen fúzióban, ugye ez a navigációban rendkívül gyakori, és akkor ennek egyik alrendszere, ugye ez a navigáció, meg a környezetérzékelés. Ugye itt architekturális szempontokat is felhozott az István, tehát a rendszerek azok különböző alrendszerekből állnak, ez viszonylag megszokott, és hát az egyik ilyen alrendszer az a navigáció és környezetérzékelés, ebben vannak a kamerák és egy sereg egyéb szenzor, és attól függően, hogy milyen szinten kell a környezetet feldolgozni tudni, tehát elég-e az, hogy felismerjük, hogy van ott egy akadály, amit ki kell kerülni, vagy pedig azt is tudnunk kell, hogy ez az akadály az éppen mozoghat, és milyen irányban mozog, vagy pedig azt is tudnunk kell, hogy az többfajta objektum lehet, és még az objektumot is azonosítanunk kell, és a gépi látás kiegészülve ugye a kameraszerű szenzorok mellett más távolságmérő, lézeres távolságmérő, egyéb szenzorokkal, sőt, még akár olyan szenzorokkal, amelyek nem is a roboton vannak, hanem valahol másutt a környezetben, akkor a jelfeldolgozás, a fizikai AI, azt hiszem, mondta az István ezt, benne a fizikai AI-jal és a analitikus AI, ezt a kifejezést hallottam erre. Ezeket a jelket azonosítja, és azonosítja az objektumot, nagy megbízhatósággal kell tennie, nem azonosíthat tévesen, és minél inkább ismert a környezet, hogy egyáltalán milyen objektum fordulhatott elő, ugye annál megbízhatóbb ez az azonosítás. A fejlesztési irányok azok pedig azok, amely ezeket a rendszereket gyorsabbá, robusztusabbá teszik, tehát megbízhatóbban azonosítsanak, gyorsabban azonosítsanak, olcsóbban azonosítsanak,
és ezen kívül még esetleg olyan eseteket is azonosítani tudjanak, amelyekre előre őket nem is készítették fel, tehát tanulni tudjanak, hogyha valamilyen visszacsatolást egyébként kapnak arról, hogy ők helyesen jártak el, avagy sem. Szerintem Bálint nagyon jól összefoglalta. nehéz ez még hozzátenni. Egy speciális esetet tudnék megemlíteni, ahol látórendszereknek nagyon nagy hozzáadott értéke van. Ez több speciális esetet is. Az egyik például a humán detekció. Tehát olyan megoldások, ahol humánok is vannak a munkatérben. Nem mindegy, hogy akkor ez most egy polc, amit meg kell emeljek, és annak van 4 lába, amiből 2 látok, vagy ez egy humán, akinek van 2 lába. Mert más stratégiát kell válasszak, akkor őrá vigyázni kell, ugye? Tehát ott Vagy máshogy kell megemelni. Igen, tehát ez az identifikáció, ez például egy ilyen eset. De egy másik, ezt offset compensationnek hívjuk, hibakompenzáció, mondhatjuk. Hibakompenzáció. Tehát alapvetően azért van valamekkora tűrése ezeknek a mobilis robotoknak. Valamilyen precizitással be tud állni. Például mondjuk 1 centiméter precizitással be tud állni egy adott helyre. Nem elég. Ez nem elég. Nekünk milliméter precizitásra van szükségünk bizonyos manipulációs feladatokban. Úgyhogy ami történik, az az, hogy a környezeti információ alapján ezek a látórendszerek kiszámolják azt, hogy mi az a kompenzáció, amit aztán a robotkarban meg kell valósítani. Ezek általában azt csinálják, hogy a robotkar bázisát eltolják, és elforgatják azzal az értékpárossal tulajdonképpen, ami ezekből a környezeti információkból jön ki. És minél több ilyen pontot tud identifikálni, ezeket feature-öknek hívjuk, minél több ilyen pontot tud identifikálni a környezetben, ami alapján ezeket az értékeket, ezt a bázis eltolást meg tudja határozni, annál precízebb lesz. És ez például arra nagyon jó, hogy szintén nem kell a környezetbe beépíteni segédeszközt. Vannak olyan megoldások, ahol például a robot végén van egy kamera, és az befényképez egy QR kódot, és az alapján tudja megmondani, hogy mi az a transformáció, amit végre kell hajtani a robotkarnak a kinematikai láncán, hogy meg legyen az egy milliméteres precízió. Hogyha ezt nem akarjuk, és csak a környezet alapján akarunk működni, akkor például ez egy nagyon jó megoldás. És például nekünk például már van egy ilyen jellegű, kifejezetten látórendszereken alapuló ilyen kompenzációs megoldásunk. És mi van akkor, hogyha ennyire nem fix környezetben kell dolgozni a robotnak, tehát hogy nem lehet mondjuk ilyen QR kódokat elhelyezni, vagy nincsenek olyan elemei a környezetnek, ami alapján mondjuk ezt a kompenzációt ki tudná számolni? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Nem tudom, hogy például a kutatás oldalról hol áll egy ilyen dolog. Minél gazdagabb a környezet, minél több ilyen landmarknak hívjuk ezeket, minél több ilyen dolog van, amit identifikálni tudunk, amilyen különleges, annál jobban tudjuk ezt a feladatot végrehajtani. De mondjuk térjünk csak vissza az autonóm navigációra, ahol például nincsenek is látórendszerek, csak lézerradar van. Ott is, ha például van csak a falak és 1-2 oszlop, problémás lehet. Minél több olyan dolog, amit kifejezetten tudok, hogy az ott egy érdekes, mint egy ilyen púzna és rajta egy zászló, hogy az ott egy ilyen érdekes dolog, ami alapján én be tudom tájolni magamat, az segít. Maguknak ezeknek az autonóm navigációnak például a SLAM, ez a Simultaneous Localization and Mapping, ez volt az első sarokköve. 1980-as évek végén született ez a dolog, de már az is arra alapult, hogy egyszerre akarom magamat lokalizálni, egyszerre készítek egy térképet, és lokalizálni is akarom magam azon a térképen, amit éppen készítek.
Ez egy tyúk-tojás probléma. És ebben az segített, hogy tudtunk identifikálni a környezetben olyan fix pontokat, ami tulajdonképpen ilyen horgonyként működött. És tulajdonképpen nem is a pozícióját tudtuk meghatározni ezeknek a horgonyoknak, hanem a pozíciójuk valószínűségét. És ahogy haladtunk egyre előre az időben, ez a valószínűség, ez egyre jobb. És ez magával vonja azt is, hogy sohasem lesz tökéletes térképünk, hanem egy használható térképünk lesz, ami már egy adott precíziót fog nekünk garantálni. De tulajdonképpen ennek a tyúk-tojás problémának az a megoldása, hogy iterálunk, egyre jobb lesz a térképünk, soha nem lesz tökéletes a térképünk, de egy használható térképet fogunk kapni. És tulajdonképpen ez a helyzet ezzel a látórendszeres megoldással is, hogy egyre jobb lesz, de nem lesz tökéletes. Nem is feltétlenül vágyunk arra, hogy tökéletes legyen, arra vágyunk, hogy használható legyen. Tehát tulajdonképpen abba a hibasávba kell bele szűkítsük ezt a módszert, hogy olyan kimeneteket generáljon, ami ebben a hibasávon belül van. Igen, ugye ez egy nagyon jó ez a SLAM, ez a egyidejű lokalizáció és térképkészítés, és ez ugye a megfogás mellett akkor már itt egy másik ilyen robotikai alapprobléma, ami szóba került, és ezek el is jutottak egyébként egy egész jó szintig itt a 2000-es évek elejéig, tehát látjuk ezeket a robotokat, amik ezeket az algoritmusokat használják, és ugye most megjelentek ezek az AI alapú megoldások, vagy mesterséges intelligencia alapú megoldások, ugye, amik nagyon sok területen úgy szokták ezt azt hiszem mondani, ilyen disruptív technológiának minősültek, tehát például a nagy nyelvi modellek esetében egy egész sor helyen ugye forradalmasították, vagy hát egészen más szintre tudták helyezni a munkavégzést, és tulajdonképpen robotikában most zajlik gépilátás, lokalizáció, megfogás, az annak a vizsgálata, hogy ott ezek a disruptív technológiák mit fognak eredményezni, és biztos, hogy fognak eredményezni szintén nagyon nagy ugrásokat, például ennek a megfogásos alapproblémának a megoldásaként, tehát akkor majd egy ilyen modell fogja megmondani, hogy ha ez így néz ki, ezt a képet kapom róla, és tudom, hogy akkor az egy olyan jellegű tárgy, ami törékeny, vagy hogyha ő így mozdult el a képen, esetleg egy kicsit megmozdítva a dobozt, akkor tudni lehet róla, hogy akkor az valami nehezebb elem, vagy könnyebb elem, és az szerint dől el majd az akció. De ennek nagyon legalábbis itt az elején tartunk, startupok vannak, akik meg akarják lovagolni ezt a technológiát, és egy-egy ilyen részfeladatot most már igyekeznek ezekkel az új technológiákkal megoldani, és vannak nagyon jó megoldások is, de hát ez egy út, amire most sikerült rátérnünk, és adat kell, megbízható adat kell, rengeteg adat kell itt a tanuláshoz, de ezeket tudjuk generálni is egyébként egy szimuláció segítségével, ugye az a másik technológia, ami még itt megemlíthető. A Kukánál mi ennek a jövője, az AI alkalmazásának a jövője? Mit látsz, hogy hova fut ki ez az egész? Nézd bele, kérlek, a Jós gömbödbe, és... Bármelyikbe. Tulajdonképpen az AI loopnak hívjuk ezt a dolgot, hogy percepció, kontextusfelismerés, döntés, és aztán akció, és aztán ugye ez megy visszacsatolással. Tulajdonképpen ennek minden eleme érdekes lehet számunkra, de ebből leginkább a percepciót fognám meg, ez a Perception AI, és tényleg amikről beszéltünk, tehát ez a kontextuális elemeknek a felismerése a környezetben, és ez mobil robotoknál leginkább, ugye mert azoknál mozog maga az ágens, a környezet is változik, ott ez a leghangsúlyosabb. Az AI alapú döntések érdekesek lehetnek gyártásoptimalizálásnál. És ezt gyárszinten kell elképzelni, hogy amellett, hogy tartunk egy taktidőt, ez fontos, tudunk optimalizálni. És hogy vannak például olyan esetek, ahol nagy
A varietás. Tehát nagyon sokféle terméket kell gyártani, és ahhoz például újra kell hangolni gyorsan a gyártási folyamatot. Na ebben például AI nagyon sokat tud segíteni, hogy mi az a policy, mi az a stratégia, ami alapján gyorsan újra lehet átállni egy másik termékre, aztán visszaállni az előzőre. Úgyhogy hogyha egyre feljebb megyünk, ott az AI-nak egyre nagyobb relevanciája van. A kérdés, hogy vissza kell térjünk megint ehhez a kérdéshez, hogy hol van szükség lokális autonómiára. Tehát ugye az autonómiára ugye széles kontextusban szükség van, de hogy a robot szintjén, az ágens szintjén hol van szükség lokális autonómiára, ez nagyban meghatározza azt, hogy mi a feladat. Elsodródunk inkább tényleg ilyen háztartások felé, ahol individuálisabb ez az egész. Individuálisabb feladatokat kell megoldani. Ott lesz ennek egyre inkább nagyobb szerepe. Gyártóiparban azért szeretünk centralizálni. Azt kell, főleg az autóiparban, ott az ilyen centralizált architektúrák azok, amik még mindig, főleg az ilyen sötét gyárakban, ott aztán főleg. Tehát ott a lokális autonómiának kisebb szerepe van. És emiatt az AI-nak is kisebb szerepe van, mert ugye az AI-t valójában az autonómia fok növelésére szeretnénk alkalmazni. Persze a magas szinten ott van hely az AI-nak, de az egy ilyen centralizált eset. Úgyhogy erre most így ezt tudnám mondani, hogy percepció, és attól függően lokális döntés, hogy mi a felhasználás ipari szinten. Bálint, hogyha megkérdeznélek 1 év múlva, hogy hol tart az AI, akkor mit mondanál? Inkább a Perplexity-t kell erről megkérdezni. Ő neki szélesebb a kontextusa erről, sokkal nagyobb inputtal rendelkezik. Hát én azt remélem, hogy a robotika szempontjából egy jobban hasznosítható AI lesz, és pontosabb válaszokkal, és hát azt remélem, hogy különösen itt a percepció ágán, meg az akciótervezés ágán is az AI az javulni fog, illetve hát azt remélem, hogy annyira nem feltétlenül fog javulni, hogy egy hallgatónak a munkájában ne tudjam valamilyen bizonyossággal felismerni, hogy egy adott válasz az AI-jal készült egy kérdésre, vagy sem. Köszönöm szépen a válaszaitokat, és a hallgatóktól úgy szeretnék elköszönni, hogy hát megkérdeztem a Perplexity-t, ha már ennyit beszéltünk róla, hogy ő mivel köszöntené föl a robotokat és az algoritmusokat így karácsony és évvége alkalmával, úgyhogy ezt felolvasom, hogyha megengeditek. Boldog karácsonyt minden áramkörös barátnak és algoritmusnak. Legyen a kódotok mindig hibamentes, az adatforrásotok bőséges, és az ünnepi szezonban villódzó ledekkel ragyogjon a digitális világotok. Mesterséges intelligenciátok legyen mindig tanulékony, a processzoraitok pedig pihenjenek meg egy kis szünet erejéig. Üdv minden robotnak, AI-nak és GPU barátnak. Kívánok békés, adatokban gazdag, örömteli ünnepeket. Hát az embereknek pedig békés és boldog évvégét kívánunk. Köszönjük, hogy az egész évadban velünk tartottatok, és bízunk benne, hogy a folytatásban is velünk lesztek. Sziasztok! Industrial intelligence.